nem mindennapi élményben volt részük szombaton a Velencei Vadvirág különleges gyermekotthon lakóinak, hiszen körülbelül 50 amerikai Kaiser 300C típusú gépjármű robogott be az intézményük elé. A hazánkban ritka autófajta szerelmesei az ország különböző tájairól érkeztek Velencére, hiszen hagyományosan az évvégéhez közeledve minden évben találkozót szerveznek, melyet ezúttal Fejérvár megyében tartottak, és szerették volna összekötni egy jótékonysági megmozdulással, mondta el Salamon Tibor, az akció egyik szervezője. Éves szinten többször találkozunk, akár országos találkozunk, mi találkozunk, szoktak lenni évzáró és évnyitó bulik. Mi most ezt az évzáró találkozót összehoztuk egy jótékonysági szervezés belül. Egy olyan dologgal, hogy kinéztünk Budapesten, megkestünk egy árvaházat. Őtőlük kértünk egy címet, mert leszettünk volna jönni Fehér megyébe. Ők adtak egy fehérvári címet, utána tovább küldtek, kaptunk egy velencei címet, és tulajdonképpen így jöttünk el ehhez a velencei gyermekotthonhoz. A gyerekek körében hatalmas sikert arattak a különleges és ritka járművek, melyeket bár még nem vezethettek, azért egy körre elmehettek valamelyik Kaiser tulajdonosával. De nem ez volt az egyetlen meglepetés, amivel készültek az autósok, hiszen karácsony után pár nappal minden gyerek számára személyre szóló ajándékokkal szerettek volna kedveskedni, valamint számítógépeket és tartós élelmiszereket vásároltak, hogy segítsék az intézmény működését. Kértük a vezetőséget, hogy burkoltak, derítsék ki meglepetésként, hogy milyen ajándékokra van, milyen ajándékokat szeretnének maguk a gyerekek. Volt, aki írt egy pár papucsot, volt, aki karácsonyi takarót kért, volt, aki pulóvert kért. Próbáltunk személyre szabott ajándékokat vásárolni a gyerekeknek, és ezeken felül pedig vásároltunk sok más olyan eszközt, amilyen csapatépítő jelleget fog majd bírni akár a nyár során, mint a labdák. Az intézmény vezetősége és dolgozói nagyon hálásak voltak az ajándékokért és a felejthetetlen élményért, hiszen minden hasonló megmozdulás hozzátesz ahhoz, hogy jobb körülmények között nőhessenek fel az otthon lakói.